Nem, fölfele. Kár volt hozzá, hogy ki lett volna. Jobbra Szabi, jobbra Szabi, jobbra Szabi! És az a Szabi, gyerünk, most! Szép Viktor, fuss! Hát, befelé, gyerünk! Szép Viktor, futás! Szép! Futás van, Viktor! Szép! Nem szabad hagyni, hogy beforduljon a válladra. Láttad? Hát így, tereled, a futsz rajta abban a pillanatban bevált. Hadd menjen kifele lesz szöged. És addig, amíg teregeted, lassít, esetleg utolér valakit végül, és a belépőt megáll. Helyezkedj területbe, fekete! Szép volt! Látszok még egy ilyen! És passz, hagyj menjen! És előre! És 3-1! Szép! Andis! Ucsi! Nem baj! Játsszál a labdát, csak az ember! Srácok, így tovább! Miénk a vezető? Mati, jól vagy? Hát ez a kezdőrúgásnak a magyar. Ne játszunk még egy. Nagyon jó volt a házkapás, gyerünk még egyszer, segítsünk oda! Zoli, te is aktívabban! Ott a labda, gyerünk! Gyerekek! Figyeljetek a Szegedelnek következő meccsen. Ne adjatok forrást azt a szűncselé, mert nagyon meleg. Láttad, hogy két ilyen gázolást csinál. Mit csinálja, amikor a tüdőn nem térdeli, aztán... Miért érdelni? Hát nem is fordulnak felé. Ha passz válnak rá, és akkor odaérik. Azt se tudják, hogy jön. Azért kapnak. Úgy ilyenkor, menjünk már! Elkapta a labdát, szempont, kifele, Kimi figyelsz? Kimi figyelsz? Orvos van, tudod, nyugodtan megcsináltad. Hát megpróbálok. Vagy nem. Próbálni lehet? Főleg, hogy Mondani is szorítják. könnyű, tudod. Nem, mert nem volt összezőleg. Lett volna a fogójáték is. Emberrel szembe vonal! Labi, figyelj! Labi, két kézzel nyúlj a labdához, így várjuk, mindig! Figyelj! Csináljunk valamit ott hátul! Nem ezt! Dologra kérj oda! Menj, Zoli! Miló! Jó, Zoli! Tartsd meg! Gyönyörű! Mutasd meg megint, hogy figyelj! Fölött van rábánom! Nem, hanem vissza. Meg a 15 méter. 45 méter. Szép volt, Zoli! Nagyon szép volt! Megmondottam valamit.
Andris! Hosszú oldal fele támadj! Hosszú oldal! Vissza! Mind a kettő is megy. Keret! Segíts! Állj fel és menjél! Azaz, Peti! Mutasd már meg. Na. Indulj el! Mutasd már. Passzolj is, ott a kicsi! Miért meg passzolsz hamarabb az Isten faszát? 20-szor játszod ezt el! Miló, menj oda, lapszál! Passz! És? Sanyi! Menj utána! Benyítettem a bele. Azaz, Beti! Mutasd meg nagyon két jó. nyakadat. Zoli, mi van? Zoli, gyerünk! Ott a labda! Most már tudjél szépen! Zoli! Nem az gyerek semmit, csak Persze. De azt tudjuk. Fordulj meg el, fekete! Igen, kettő célt kellett volna rakjon most. Ők a csapat! Kettő. De nem tudja, hogy mikor kellett. Tedd már be neked balába, tedd be! Csináld meg! Mó! Keresünk, állj a helyedre! Kérd el, Imi! Bal, hosszú! Félre! másikat is. És nem fasszuk meg! Gyere! Ki ez a Pali? A 14-es kisgyerek Szabi Viktor Azt nem húzi már, Szolika! Megbaszás. Hallod, Krisz, emelt tudod, Szabi, most is egy célt. Miért nem játszik a Szabi? Mi? Nem játszik. Új! Nem bírják, basszus. Edesd meg vele! Szoktak meg, basszus. Lejátszák a maradék. Mi a szeg? De valahol. Mennyi idő van még? Hol Én kifizetem a beiratlag egy tanfolyamra, idő, óra, első osztály. Lassíts le, és most! Mit kapd be labdát! Szépen mennünk labda nélkül. Hát, hogy tegyük már. Mi? Bejött a Viktor és kiült. Itt ezen az oldalon úgy jönnek már. Nem is játszik valamit, úgyse. Kivágja az embereket. Jó látszik az. Még egy célt sem rakott ezen a napon. Hát nagy Nem is. muszáj célt rakni. Mit? Faszt érdekel a célt, hogy mindig a célra vagy első. Júli, négyszer romboltál el az embereket most. Azért az elfárasztjál az embereket. Csak az a baj, kövére szegít. Szépen megállom! Nem is játszottál, csak álltál meg fostál. Meg feküdtél. Úgy volt, hogy Vittek kettőt, azután vesztek. ilyen keresztezést, ez nem volt semmi. Kettőt raktatok csak? Ne rakták kettőt. Mi van? Ne jöttél? Hú! Az meg kell. Az ember bejelentetted a kis hagyját. És már időnek kell lerakni. Csoda volt, hogy Milán. Jó játszottam olyan. Főleg a... Meg az, hogy kivettek a labdát. Nem, hát 14 volt. És az úszak kell. Ez az eddig a legjobb.
Ezt figyelj.